Mindegy, hogy otthon főzöl kávét, profi szinten, egy kávézóban, hogy csak amatőr vagy tényleg ez a foglalkozásod, az őrlés fontossága mindenkinek azonos. Ebben a videóban azt fogom nektek megmutatni, hogy mi történik akkor, hogyha nem a megfelelő őrlést használjuk. Ehhez hoztam 3 eszközt, 3 teljesen különböző őrlési profillal. Ez lesz a kotyogós, a V60, valamint a French Press. És megnézzük, mi történik akkor, hogyha rossz őrlést, illetve nem megfelelő őrlést alkalmazunk. És az így kapott kávékat elemezzük íz, szín, aroma, állag és lefőzési idő alapján. Nézzük! Mi is fog történni? Van nekem egy kotyogósom, V60-om és French Pressem a megfelelő őrlésekkel, és meg fogom nézni, mi történik akkor, hogyha ezt az eszközt a különféle őrlési profilokkal lefőzöm. Mindhárom őrlési típusnál ugyanazt a receptet fogom alkalmazni, hogy ebben ne legyen eltérés. Kezdjük a French Press-t a saját őrlésével. Tehát elkészült az első French Pressem, már a következő itt készül mögöttem. Összesen 9 kávét kell most megkóstolnom, úgyhogy kicsit fel kell pörgetnem a procedúrát. Egészségetekre! A French Pressnél minél finomabb volt az őrlés, annál nehezebben tudtam önteni a kész kávét. A kotyogós már annyira finom volt, hogy el is tömítette a szűrőt, és hát igen, sokkal lassabban jött ki. Egyébként végeredményben ennél a módszernél mind a 3 esetben a lefőzési idő 4 perc volt, és minél puhább volt, minél finomabb volt az őrlés, annál keserűbb, annál földesebb lett az ízhatása neki, és a kotyogós őrléssel számomra a French Press tényleg ihatatlan volt. Jöhet a kotyogós a saját őrlésével, V60-nal és a French Press-szel. Lássuk! A kotyogósnál, ahogy látszik majd az eredményeken is, minél szemcsésebb volt az őrlés, tehát a French Press őrlésnél konkrétan 19 másodperc alatt jött le a kávém, ami egy ilyen nagyon vizes löttyöt eredményezett. Meglepő módon a V60 őrléssel egy egész finom extraktált kávét kaptam, viszont egyértelmű volt itt is, hogy a kotyogós a saját őrlésével a legfinomabb. Itt jöttek ki igazán az ízek, és egy igazán testes, finom kávét kaptam. Akkor nézzük, hogy teljesít a V60, kotyogós a saját, illetve French Press őrléssel. A V60-nál pont úgy, mint a kotyogósnál nagyon fontos volt az, hogy a víz mennyi ideig találkozik az őrölt kávéval, hiszen ez alatt történik ugye az extraktáció, kivonatolás folyamata, ami lényegében meghatározza, hogy a kávé milyen ízű lesz. Na most egy French Press őrlést, amikor használtam, 1,5 perc alatt lejött az italom, tehát szintén egy ilyen vizes, fekete teás valamit kaptam, ami gyengének bizonyult, és nem jöttek ki a kávénak az ízjegyei. A kotyogós őrlésnél viszont annyira finom volt a maga a szemcseméret, hogy nagyon-nagyon lassan tudott keresztül jutni a víz, ami azt eredményezte, hogy egy túl erős kávét kaptam, egy túl extraktált kávét kaptam, ami szintén nem volt finom. Remélem hasznos volt ez a mai videó, és sikerült nektek megmutatnom az őrlésnek a fontosságát, az, hogy melyik eszközhöz milyen őrlést használtok. Nagyon fontos, hogyha előre őrölt kávét vesztek, hogy tudjátok, hogy mivel fogjátok használni. Hogyha viszont olyan kávédarálótok van, vagy akár elektromos kávé főzőtök, ami önmagának darálja be a kávét, fontos, hogy megtaláljátok a megfelelő őrlést, hiszen nagyban tudja befolyásolni a kávénak az ízét. Egészségetekre! Nézzétek meg a további videóimat is, itt találtok egyből 2-t, és további tartalmakért iratkozzatok fel a csatornára, lent találtok hozzá egy linket, de nyugodtan küldjetek nekem e-mailt arról, hogy milyen kávéval kapcsolatos videókat néznétek szívesen. Legközelebb találkozunk, sziasztok!